This is a CNBC original. Amikor elindultunk, már 400-500 felhasználóval is elégedettek lettünk volna. A Harvardnak nem volt fényképes évkönyve, így elhatároztuk, hogy csinálunk egyet. Jelenleg 100 000 felhasználónk van, úgyhogy ki tudja, mi jöhet még. Fél milliárd felhasználóval a Facebookon jelenleg több ember van fenn, mint az Egyesült Államok teljes lakossága. A mindennapi élet része lett, még a nagymamám is fenn van. A Facebook az élet minden területén megjelenik, így vagy úgy. Sokszor olyan módokon, amikre a legtöbben nem is gondolnánk. Segíti a rendőrség munkáját. És a hölgyet a Facebook segítségével találták meg? Igen. És azokat, akik szeretteik után kutatnak. És aki az egész mögött áll, a Harvardról kibukott milliárdos, a Facebook megalkotója Mark Zuckerberg. Elzárkóztunk a világ elől hetekre egy szobában, és azt mondtuk, igen, ez az, ami az embereknek kell. A csúcsra vezető úton Zuckerberg rengeteg barátot. Tél közepén indult el az egész, és már akkor tudtuk, hogy valamire nagyon rátapintottunk. És ellenséget szerzett. Nagyon jól megtervezetten és átgondoltan próbált félrevezetni minket. Sokan megkérdőjelezik a tetteit. Mark Zuckerberg a világ legfontosabb közösségi oldalának vezérigazgatója, és emiatt óriási mennyiségű privát információ birtokában van. Nem tudjuk pontosan, hogy mi a céljuk ezekkel az adatokkal. A Facebook olyasmit próbál véghez vinni, amivel kapcsolatban jogosan tesszük fel a kérdést. Szabad-e egyáltalán ilyet? Szabad-e az egész világot lajstromba venni? Lehetséges, hogy egy ötlet, egy ember, egy cég megváltoztassa a világot? Lester Holt vagyok, ez pedig a nagy Facebook mánia igaz története. Facebook függők. Történetünk, vagyis a világ egyik legsikeresebb cégbirodalmának története nem az alapítóval kezdődik, akit a Time magazin nemrég az év emberének választott. A helyszín pedig nem egy harvardi kollégiumi szoba, hanem Youngstown, Ohio, ahol a közösségi oldal 500 millió felhasználójának egyike él. Olyanokat kerestem, akik hasonlítanak rám, olyanok a szokásaik, mint nekem, akikkel közösek a génjeink. Ezen a forró júliusi napon Carrie Triddle élete nagy kalandjára készül. Minden megvan. Carrie nevelőszülei Bob és Dee Triddle is elkísérik lányukat a több ezer kilométeren és 6 államon átívelő utazáson. Carrie eddigi próbálkozásai, hogy vér szerinti szüleit felkutassa, sajnos mind zátonyra futottak. Emlékszel, mikor gondoltál először arra, hogy szeretnéd felkutatni a valódi szüleidet? Folyton erre gondoltam. Tudnod kellett, igaz? Pontosan. Évekbe telt, mire a 21 éves Youngstowni angol szakos hallgató és vízimentő összeszedte a bátorságát ahhoz, hogy édesanyja nyomába eredjen. De ezt 4 hónapnyi kudarc sorozat követte. A Facebookon kezdtem, mert manapság mindenkinek van Facebookja. Beírtam a nevét, Jennifer Kolb, de semmit nem adott ki. Aztán végül létrehoztam egy csoportot, ahova minden barátomat meghívtam, hogy együtt keressük meg az anyukámat. 1 hónap elteltével Carrie Facebook oldalán már nem csak a barátai, hanem vadidegenek is az édesanyját keresték. Közel 15 000 ember csatlakozott a kutatáshoz országszerte, köztük egy egyedülálló anyuka is, aki több ezer kilométerre Alaszkában élt. Korábban nem találkoztál vele? Nem, fogalmam sem volt, ki ez a nő. A 39 éves Shelley Rodenbach napközben kisgyerekekre vigyáz, de mellette különös hobbiának is nagy figyelmet szentel. Gyerekeket hoz össze a vér szerinti családjukkal. Shelley rájött, hogy a Facebook remek fórumot biztosíthat ennek a nemes ügynek. Egyszerűen csak beírtam, hogy vér szerinti szülő, és megtaláltam Carrie oldalát. Elolvastam, mit ír, ott volt az édesanyja leánykori neve, a személy leírása, úgyhogy elkezdtem kutakodni, és hamar nyomra is bukkantam. Shelley más kereső oldalak segítségével rakta össze a kirakós darabjait. Aztán mindezt ellenőriztem a Facebookon is, hát ha van egyezés. Másnap reggelre, vagyis kevesebb mint 1 nap alatt Shelley rábukkant Carrie édesanyjára a Facebookon.
A Carrie által felrakott fotók alapján egyértelmű volt a hasonlóság, úgyhogy tudtam, hogy megtaláltam az édesanyját. A nő, akit Carrie egész életében keresett, Aberdeenben, Dél-Dakotában élt, és pincérnőként dolgozott egy kamionos étteremben. Egy kis kávét? Jennifer Kolb, aki már Jennifer Reeder néven élte napjait, egy 37 éves elvált pincérnő, aki sosem adta fel a reményt, hogy egy nap újra lát a gyermekét. Nagyon izgatott voltam, és azonnal üzentem Carrie-nek. Megírta, hogy megtalálta az anyukámat Facebookon, és el is küldte a linket a profiljához. Aztán megnézted, és láttad, hogy tényleg hasonlít, igaz? Igen, az arca pont olyan volt, mint az én képemen. Arra gondoltam, te jó ég, ez tényleg ő. Carrie tehát ismerősnek jelölte Jent, anélkül, hogy megírta volna neki, kicsoda valójában. Visszajelölt, de csak kb. 2 órára, aztán letörölt. Én pedig arra gondoltam, biztos azért, mert rájött, ki vagyok, és nem akar találkozni velem. De Jennek fogalma sem volt arról, hogy ki az új ismerős. Amikor megszületett, a Samantha Joe nevet adtam neki, és ezért nem ismertem fel. 10 éves voltam, amikor megszületett, és örökbe adtam. 2 hónapos volt, mikor utoljára láttam. Sajnálom. Azt akartam, hogy adjon egyértelmű választ. Nem törődtem bele, hogy letörölt Facebookon. Carrie rávette az egyik barátját, hogy hívja fel Jent és fedje fel az igazságot az új Facebook ismerősről. Teljesen letaglozott a dolog, de nagyon boldog voltam. Gyakran eszembe jutott, hogy vajon mit csinálhat a lányom, hogy néz ki, milyen az élete. Kik a szülei, hol él, ilyesmik. Tudja, olyan dolgok, amik egy anyát mindig foglalkoztatnak. Milyen volt az első beszélgetés? Jen sírt, én pedig nagyon boldog voltam. Nem tudtam abba hagyni a mosolygást, nagyon jó volt hallani a hangját. Mintha megtaláltam volna egy elveszett barátot. Amikor másodszor hívtam, megkérdeztem tőle, mit csinálsz július 27-én? Carrie, 5 óra, ideje felkelni. Dél-Dakotába megyünk. Az egész teljesen szürreális. Sosem hittem volna, hogy eljön ez a nap. Sosem hittem, hogy a Facebook segít majd megtalálni az édesanyámat. Én mondtam, hogy találkozunk Aberdeenben. Gondoltam, majd oda megyünk autóval, kirándulunk kicsit. Az első nap nagyjából 12-13 órát fogunk utazni. Aztán a második nap újabb hetet. Összesen 20 nap autózás. Nagyon várom, hogy végre találkozzam Jennel. Sokszor gondoltál arra, milyen lesz az első találkozás? Rengetegszer. Nem is tudom, mit fogok mondani. Eljött ez a nap is. Fel kell készülnöm. Nagyon izgatott és ideges vagyok. A Wiley Parkban fogunk találkozni, mert arra gondoltam, biztos szuper lesz, ha a szivárvány alatt találkozunk. Ott van a szivárvány. Képtelen leszek itt állni és várni. Amikor meglátom, biztos oda akarok majd hozzá rohanni. Mind a sárga úton. Itt jön, itt jön. Szeretnéd, ha oda rohannék? Igen. Szia! Istenem! Mutasd a szemed! Nem akartam sírni. Olyan gyönyörű vagy. Olyan jó, hogy látlak. Igen. Tetszenek a szeplőid, nekem is vannak. Bemutassam a családomat? Persze. És te is mutasd be a tiédet. Csodálatos utazás volt mindkettőjüknek. Milyen érzés most? Leírhatatlan. Soha nem voltam még ennyire meghatódva. Soha. Végre együtt vagyunk. Hihetetlen, hogy a Facebookon keresztül eljutottam Shellyhez, akinek köszönhetően itt Aberdeenben találkozhattam Jennel.
Ez mindennél többet ér. Nagyon boldog vagyok, hogy végre láthatom. Ő lesz a legjobb barátom mostantól életem végéig. Ez a találkozó nem jöhetett volna létre a szenzációs közösségi oldal nélkül, aminek története szintén tele van fordulatokkal és hullámvölgyekkel. Harvard és Hollywood, tények és fikció. Mindez itt a Facebook függőkben. A film barátságról, árulásról, kapzsiságról, pénzről és hatalomról szól. Csak úgy nyüzsögnek az emberek a régóta várt Közösségi Háló című film premierjén, ami azt ígéri, hogy bemutatja a Facebook az új évszázad legforradalmibb szociális jelenségének születését és annak körülményeit. Minden a Facebookról szól. A jól működő hollywoodi reklámgépezet ismét akcióba lendült. Az ambíciók története egy igazi amerikai sikersztori. Van benne valami, ha 500 millió ember használja. De a Facebook valódi sztárja a 26 éves alkotó Mark Zuckerberg, aki egy saját új programjával kampányolt aznap. Elindítottunk egy tanulmányi ösztöndíj programot, aminek keretében először $100 millió fogunk odaítélni. $100 millió? Lesznek, akik meg fogják kérdőjelezni az időzítést, hiszen épp most jött ki egy nem hivatalos film az életéről. Erről mi a véleménye? Nos, ez egy film. Vagyis fikció az egész. És a filmkészítőknek is láthatóan az volt a szándékuk, hogy eladják a történetet. Ha ti lennétek a Facebook feltalálói, akkor ti találtátok volna fel. Eljött a mi időnk. A legjobb barátod 600 milliós pert indított ellened. Ez a film tele van szexszel, drogokkal, kis rock and roll-lal. Nem arról szól, hogy mi történt, amikor megalapítottuk a Facebookot. Chris Hughes 2002-ben első éves egyetemistaként találkozott először Mark Zuckerberggel. Visszahúzódó volt, és rengeteg időt töltött a gép előtt. De az ember minél jobban megismerte, annál inkább rájött, hogy valójában nagyon is érdeklik az emberek, és az, hogy milyenek a kapcsolataik. Akár az iskolában, akár csak úgy. 2003 őszén Hughes, Zuckerberg és Dustin Moskovitz már szobatársak voltak abban a kollégiumi szobában, ahol a Facebook előle is megszületett. Ez volt a FaceMesh, amiben Mark összegyűjtötte a Harvardon lévő évkönyvek képeit és adatait, és egy nagy adatbázisban rendezte őket. Ennek az volt a lényege, hogy két hallgatót egymás mellé rakott, aztán az ember eldönthette, hogy ki a szimpatikusabb neki. Ez volt az első, de nem az utolsó eset, hogy Zuckerberg valami olyat tett, amivel sokaknál kihúzta a gyufát. Amikor kiderült, mit tett, megvádolták, hogy betört a Harvard számítógépes rendszerébe, hogy ellophassa a képeket. Emellett az egyetemen olyan vádakkal is szembe kellett nézni, amit a biztonsági és adatvédelmi előírások súlyos megsértése. A vádakat végül ejtették, és 2004. február 12-én megszületett az akkor még The Facebook néven ismert oldal. Arra gondoltunk, ha lenne egy oldal, ahol az emberek a barátaikkal tarthatnák a kapcsolatot, azzal megkönnyíthetnénk az életüket. Az oldal hatalmas siker volt, de nem mindenki örült a népszerűségnek. Hamar elterjedt más egyetemeken is, de az egész a mi ötletünk volt. Óriási sok volt. Egyszerűen elárultak minket. Az akkori végzős diákok Divya Narendra, valamint Tyler és Cameron Winklevoss tehetetlenül nézték, ahogy a Facebook őrület egyre nőtt. Zuckerberget azzal vádolták, hogy ellopta az ő közösségi hálózati ötletüket, miközben úgy tett, mintha az ő Harvard Connection nevű oldalukat fejlesztené. Először a Kirkland House étkezőjében találkoztunk. Hozzáférést kapott valamennyi szerverünkhöz, ahol ott voltak a már meglévő forráskódok, a Harvard Connection kódjai. Megosztottunk vele mindent. Rengeteget beszéltünk e-mailen. Nagyjából 52 e-mailt váltottunk, és 3-szor találkoztunk személyesen. Nagyon izgatottak voltunk, és láthatóan ő is az volt. Aztán valami megváltozott? Először jöttek a kifogások, hogy mindjárt kész lesz, épp meg akarta mutatni, de elhagyta a laptopja a kábelét és hasonlók. Aztán, amikor elindult a Facebook, világossá vált, hogy 2 teljes hónapig csak hitegetett minket. Once he launched the product, it became very clear that he had perpetrated a fraud on us for
Csoporttársai beperelték Zuckerbergöt és a Facebookot, aminek a vége egy $65 millió peren kívüli megegyezés lett. De 2004-ben Zuckerberg még nem törődött mással, csak a Facebookkal. 2 hónappal azután, hogy kollégiumi szobájából útjára bocsátotta az oldalt, a 19 éves másodéves egyetemista már az országos televízióban beszélt a Facebookról. Az ember belép, elkészíti a profilját, válaszol pár kérdésre, megad magáról néhány infót, az érdeklődési körét, a kedvenc könyvének és filmjének a címét, és azt, hogy kik a barátai. Mark, ha valaki azt kérdezné tőled, mekkora hatása lesz ennek a terméknek az emberek életére, mit válaszolnál? Mekkorára nőhettek? Nem tudom megmondani. Amikor elindultunk, már 400-500 felhasználóval is elégedettek lettünk volna. Jelenleg 100 000 felhasználónk van, úgyhogy ki tudja, mi jöhet még. Még azon a nyáron Zuckerberg, Hughes és Moszkovic elutaztak Palo Altóba, Kaliforniába, a Szilikonvölgy szívébe. $10,000 tőke alappal a zsebükben, amit osztály és üzlettársuktól, Eduardo Severintől kaptak. Nem sokkal később találkoztak Sean Parkerrel, a Napster nevű zenei fájl megosztó társalapítójával. $1 millió az semmi. Tudod, mi a király? 1 milliárd. Később a filmben a Justin Timberlake által alakított Parker lett a Facebook első elnöke. Egy 4 szobás lakásban rendezték be irodájukat. Olyan volt, mint egy diákszállás. Minden szobában 2-3 ember aludt a földre tett matracokon. Itt lógott mindenki. De ugyanakkor komoly munka is folyt azon a nyáron. Körülültük az ebédlőasztalt, és mindenki vagy programozott, vagy új ötletekkel állt elő. Ötletekkel, amik meghatározták a szociális média jövőjét. Közben egyre több ajánlat érkezett a Facebook felvásárlására, olyan cégektől, mint a Friendster, a Viacom, a Yahoo és a Microsoft, de Zuckerberg mindegyikre nemet mondott. David Kirkpatrick, a Facebook Hatás című könyv szerzője, a kezdetektől fogva dokumentálta a Facebook történetét. Miért nem adta be a derekát? Mark persze örül, hogy meggazdagodott, de tényleg ő volt az, aki az alapoktól építette meg a Facebookot, és még mindig jobban érdekli a világ jobbátétele, mint a pénz. A Facebook azóta több $100 millió befektetőket tudhat maga mögött. 2011 elején a Facebook $500 millió kapott a Goldman Sachs-től és egy orosz cégtől, de továbbra is Zuckerberg irányít mindent. Nem változtatunk a regisztráción. De miért nem? Mert nekünk az a jó, ha az emberek a lehető leggyorsabban tudnak regisztrálni. A Facebook születése óta egyetlen apró részlet sem került el alkotója figyelmét. Mi a blog címe? Blog.blog. Legyen blog.facebook.com. Rendben. Az emberek 60%-a naponta látogatja az oldalt. Ez azért van, mert az oldal a mindennapjaik része lett. Ennek segítségével értesülnek a világ dolgairól. Az egyetlen dolog, amit a felhasználók ilyen gyakorisággal használnak, az az e-mail és a chat programok. A Facebook egyik legnagyobb előnye, hogy a közösségi hálózatra segédeszközként, és nem szórakoztatásként tekint. 2008-as távozásáig Jeff Hammerbecker vezette a Facebook adatkezelő csapatát. Nálunk nem volt szokás, hogy valaki csak úgy előálljon egy ötlettel. Ha valakinek volt valami jó ötlete, akkor meg kellett csinálni a prototípusát, hogy aztán bemutathassa. Gyakran tartottunk úgynevezett hackathonokat. Mindenki bent éjszakázott az irodában, hogy előállhasson valamivel. Az egyik ilyen alkalommal, vagyis ugyanazon az estén született meg a Facebook chat és a Facebook videó prototípusa is. A hírfolyam különösen fontos lépés volt a Facebook fejlődésében. Nem elvárható a felhasználóktól, hogy egyenként megnézzék, éppen mi történik a barátaikkal. Ennek az információnak meg kell jelennie valahol. Emlékszem Mark első terveire. Először voltak ötletelések, aztán meetingek. Minden okeken. Aztán megváltoztattuk az ikonokat, végül az egész addigi hírfolyamot lecseréltük. A Facebook piaci értékét jelenleg $50 milliárd becsülik, és hetente mintegy 1 millió új felhasználó regisztrál az oldalon. Az Egyesült Államokban már a Google-t is megelőzte népszerűségben. A lényeg, hogy az ember olyasmit hozzon létre, ami tetszik az embereknek. Őrület, hogy a felhasználóink több mint fele még mindig napi szinten használja a Facebookot. Tavaly nyáron átléptük az 500 milliós határt a felhasználók számában. Ez elképesztő. Ez azt jelenti, hogy minden 12. ember regisztrálva van. De a növekedéssel a privát adatok védelme feletti aggodalom is egyre nő.
Csak sírtam, és arra gondoltam, hogy teljesen tönkretettem az életemet. Egy ingyenes szolgáltatás, amiért sokan mégis komoly árat fizetnek. Teljesen megdöbbentem, amikor rájöttem, hogy kirúgtak. Bánom már, hogy ilyen hülyeséget csináltam. Nagy hibát követtem el, de most már ezzel kell együtt élnem életem végéig. June Telwhite-Sipelnek még mindig nehezére esik feldolgozni, hogy elveszítette a munkáját. 30 éves tanári karrierje valószínűleg örökre véget ért, most pedig megtakarításaiból próbálja fedezni a költségeit. Mindez a Facebook miatt, igen, a Facebook miatt. Valószínűleg a 65 éves tanárnő az utolsó, akiről az ember azt gondolná, hogy pont a Facebook miatt kerül bajba. A boldog házasságban élő tanárnő egészen tavalyig egy Massachusetts-i középiskolában tanított. Zaklatott voltam, és azt gondoltam, megosztom ezt a barátaimmal és a családommal, de sajnos erre a Facebookot használtam. June a munkájával kapcsolatos frusztrációját személyes Facebook oldalán élte ki, amiről azt csak barátai láthatják. Akkoriban több hétig beteg voltam, ezért azzal viccelődtem, hogy biztos a gyerekek a kórokozók, és hogy már tudom, miért nem akarok tanítani. A szülők aztán később rábukkantak a bejegyzésre. Fogalmam sincs, hogyan. Nem sokkal ezután June-t felmondásra kényszerítették. Teljesen összetörtem. Te jó ég! Nem hiszem el, hogy ez velem történik. Sokat sírtam, és arra gondoltam, hogy teljesen tönkretettem az életemet. Hogy történhetett meg ez épp velem? June azt hitte, csak a barátai láthatják az általa megosztott dolgokat. Hogy a Facebook megváltoztatta a bejegyzésekre vonatkozó beállításokat, és emiatt bárki elolvashatta azt, amit írtam. Nagyon dühös voltam, hogy úgy tűnik a Facebooknál nem törődnek az ember jogaival, és bármikor szabadon változtathatják a beállításaikat. Az állandóan változó adatvédelmi beállítások már a korai időkben is sokakat felháborítottak. A Facebook manipulatívan bánik az adatvédelemmel. Chris a Berkeley Egyetem adatbiztonsági tanszékének vezetője. Először bevezetik az új terméket, aztán idővel mindig egyre nyilvánosabbá teszik az emberek profilját. Aztán, amikor már elegen tiltakoznak, kicsit visszavesznek a tempóból, de nem sokat. Aztán ismét nyilvánossá teszik az adatokat. Köszönöm, és Isten hozott mindenkit az F8-on. Amit ma bemutatok, az alapvetően fogja átformálni az internetről alkotott elképzeléseket. 2010 áprilisában a Facebook vezérigazgatója Mark Zuckerberg tovább borzolta a kedélyeket azzal, hogy bejelentette a nyílt gráfot a cég éves konferenciáján. Valakinek az ismerős, részt veszek ezen a rendezvényen, szeretem ezt a zenekart. Ezek a kapcsolódási pontok nem csak a Facebookon, hanem az egész világhálón jelen vannak. És a nyílt gráffal ezt mind összehozzuk egyetlen pontba. A nyílt gráf lehetővé teszi a felhasználóknak, hogy megosszák kedvenc ruhamárkáikat, zenekaraikat és más egyéb preferenciáikat barátaikkal pusztán azzal, hogy lájkolják az adott weboldalakat. A végső cél, hogy a felhasználók személyre szabott termékekkel és szolgáltatásokkal találják szembe magukat már az első bejelentkezéskor is. Bár ez sokaknak kényelmes megoldásnak tűnhet, mások szerint ez a privát szféra durva megsértése. A bejelentést és az adatvédelmi változásokat hatalmas felháborodás és negatív visszhang fogadta. Ezek eddig privát információk voltak, most pedig nyilvánosak lettek. A Los Angelesben élő marketember Alana Joy volt a Facebook ellentüntetők oldalának egyik fő szószólója. Hisszük, hogy jogunk van a személyes adataink felett rendelkezni. A Facebook pedig ezt semmibe veszi azzal, hogy hátba döf mindenkit, és kiadja az információkat azokról a felhasználókról, akik eddig vakon megbíztak bennük. Ez pedig nagyon nem helyes. A tiltakozás békés és egyszerű. A lényeg, hogy egy napig nem szabad bejelentkezni a Facebookra. Joy szerint a végleges profiltörlés túl nagy áldozatot követelt volna, bár ő még erre is kész volt a jó ügyért. De a Facebooktól nem olyan könnyű megszabadulni. Minden fényképet, Alana esetében több százat egyenként kell törölni.
Ez nevetséges. Bárki más feladta volna már. Begörcsöl a kezem. Biztos, hogy deaktiválni szeretnéd a profilod? A barátaid nem tudnak többé kapcsolatba lépni veled. Bónak is hiányozni fogsz. Azt se tudom, ki az. 2,5 óra szenvedés után a küldetés végre sikerrel jár. A sors fintora, hogy Alana erőfeszítései épp a Facebook erejét bizonyítják. Több mint 6000 követője lett. Köztük volt az 52 éves floridai Patrick Barbanes is, aki így napját családjával Facebook-mentesen tölthette. Remélem, hogy ez a tiltakozás is hozzájárulhat ahhoz az általános elégedetlenséghez, amire talán a Facebook vezetői is felfigyelnek. Szeretnénk, ha elgondolkoznának azon, hogy talán nem a legjobb döntést hozták meg a személyes adatok nyilvánossá tételével, és azzal, ahogy az embereket kezelik. Szerettük volna Mark Zuckerbergöt is megkérdezni az adatvédelemről és más problémákról, de sajnos a Facebooknál nem válaszoltak a megkeresésünkre. Ehelyett átirányítottak az adatvédelmi oldalra, ahol világosan le van írva, hogy a cég nyomon követi a felhasználók legtöbb tevékenységét, például a fényképek feltöltését. 500 millió emberről vannak pontos személyes adataik. Ez példátlan. A Facebook hatás című könyv szerzője több hónapot töltött a cégnél. A Facebook tudja, hol vagyunk. Ráadásul számtalan dolgot ki tudnak következtetni a velük megosztott adatokból. Tehát az oldalon is figyelnek, de azon kívül is sokkal többet tudnak az emberről, mint amennyit megosztott velük. A felhasználók online viselkedésének állandó megfigyelését Jeff Hammerbecker koordinálta, aki később megalapította a Cloudera nevű szoftvercéget. Hammerbecker vezette a Facebook adatkezelési csoportját 2006 és 2008 között. Miután elkezdtük a felhasználók megfigyelését, melyik oldalakat nézték meg például, elképesztő adatmennyiség birtokába jutottunk. És milyen viselkedés mintákra kellett odafigyelni? Azt vizsgáltuk, hogyan lesznek az új felhasználókból aktíválók, és belőlük hogyan lesznek deaktivált felhasználók. Meg akartuk tudni azt is, miért regisztrálnak az emberek. A változókat vizsgáltuk. Az illető regisztrációkor egyből tette fel profilképet, vajon komoly baráti köre volt-e? Vagy csak innen-onnan származó ismerősei? Ha a felhasználók naponta visszajárnak, akkor tudjuk, hogy az oldal sikeres. És az adatokat felhasználták célzott marketingre is? Vagyis figyelték, hogy az emberek miket vásároltak és milyen termékeket használtak és hasonlók? Persze, figyeltük, hogy mire kattintanak rá. A ma létező legfejlettebb marketingrendszerek is csak megközelítőleg képesek kimutatni, hogy a vásárlók milyen neműek és korúak, és mire vágynak igazán. De a Facebook pontosan tudja, hogy egy adott ember milyen nemű, mennyi idős, és mi az, ami érdekli. 2007-ben egy reklámcégeknek tartott prezentáción Zuckerberg a Facebook hatalmas adatbázisának előnyeit ecsetelte. Ha valaki a Facebookon reklámoz, pontosan meg fogja ismerni a célközönségét is, és a különböző felhasznált célzott üzenetek formájában lehet elérni, az általuk feltöltött tartalmak alapján. Emellett személyhez nem köthető adatokat is gyűjtünk, aminek segítségével még többet tudhatunk meg a célközönségünkről. A Facebook számára létfontosságú a felhasználók által önként kiszolgáltatott adatmennyiség. Ez az üzleti modell alapja. Ide tartozik az érdeklődési kör, vagyis a lájkok. A reklámcégek, amik 2010-ig mintegy 1,4 milliárd dollárral gyarapították a Facebook vagyonát, ezt az elképesztő mennyiségű anonim demográfiai adatot vásárolják meg, és ezt teszi lehetővé a számukra, hogy teljesen személyre szabott, célzott reklámkampányokat folytathassanak. Mondjuk, ha ön történetesen egy kiadó, aki épp a következő sikerregényét készül kiadni, akkor csak rákattint a reklámoldalra, és ha a férfiakat akarja megcélozni a Facebookon, 35 és 50 között az Egyesült Államokban így is 25 millió felhasználóból választhat. Szűkítsük le a kört? Rendben. A férfiak, akik szeretnek olvasni, egyedülállóak és egyetemet végeztek, emellett New Yorkban élnek. És ezt mind a Facebookon megosztott adatokból. Néhány kattintással 3567 felhasználónak küldte el a reklámot, akik mind a könyv potenciális vásárlói lehetnek. A Facebook állítja, hogy sosem ad ki személyes információt, csak anonim demográfiai adatokat. Nemrég azonban kiderült, hogy a Facebook alkalmazók külsős fejlesztői pénzért személyes adatokat adtak el reklámcégeknek. A Facebook állítja, hogy azóta javították a biztonsági réseket, de ez az eset is remekül mutatja, hogyan lehet nyereségre szert tenni a személyes adatokból, amikről garantálják, hogy soha senkivel nem osztják meg. Ha a Facebookra bejelentkezem, van bármilyen döntési jogom az adataimmal kapcsolatban? A Facebook szabja meg a feltételeket, és akinek nem tetszik, az ne használja. Ha a feltételek nem felelnek meg, akkor nincs Facebook.
És bár sokan döntöttek profiljuk törlése mellett, a statisztikák megmutatják, sokan vannak, akik egynél többször is deaktiválták magukat, de mindig visszatérnek. Több százezer ember kapcsolódik a Facebookhoz naponta Tokiótól Teheránig, sőt egészen a Fehérházig. Ez következik most a Facebook függőkben. Eljött a változás ideje Amerikában. Obama megválasztását sokan csak Facebook választásokként emlegetik. Talán semmi sem formálta át annyira a politika világát az elmúlt években, mint a közösségi média. És semmi sem formálta át a közösségi médiát oly mértékben, mint a Facebook. Néhány diák elhatározta, hogy szervez egy csoportot, aminek a diákok Barack Obamáért nevet adták, és mindezt a Facebookon. Aztán elhívtak engem is egy gyűlésre, a George Egyetemre. A Facebook lehetővé tette az Obamát támogató fiatalok számára, hogy megtalálják egymást, és hogy hatékonyan tudjanak kampányolni mellette. Megkérdeztem a stábomat, hogy vajon hányan lesznek ott, és ők azt mondták, hogy jó, ha 100-an. Aztán bementünk az egyetemre, és összesen 35 000 diák volt ott. Te jó ég! Még mielőtt hivatalosan bejelentette volna, hogy indul az elnökválasztáson, Obama felismerve a Facebookban rejlő lehetőségeket, elhatározta, hogy találkozik annak alapítóival, elsőként Mark Zuckerberg üzlettársával, Chris Hughes-zal. Barack Obama és az akkori szenátusi stáb eljöttek a Facebook központba egyenesen hozzám, mert szerették volna, ha valamilyen módon jelen lehetnek az oldalon. Végül ez oda vezetett, hogy eldöntöttem, hogy elhagyom a Facebookot, és csatlakozom Obama választási kampányához. Összesen 250 000 eseményt szerveztünk meg a Facebookon, a támogató csoportokról nem is beszélve. Ezen kívül $500 millió gyűjtöttünk online, és akkor még az offline pénzeket nem is számoltuk. Az online megjelenés volt tehát a kampány motorja, és ez segített minket végül a győzelemhez, Obamát pedig az elnökséghez. És az elnök a Fehérházban sem feledkezett meg a szociális média erejéről. 17 millió követővel az övé az egyik legnépszerűbb oldal az egész Facebookon. A Fehérháznak is saját oldala van, és a történelem során először külön tím foglalkozik a közösségi médiával. Most láthatják, hogyan dolgoznak az elnök online munkatársai. Most épp egy élő Facebook csetet moderálok. A mai napon az új média tím egy interjút bonyolít le a Fehérház kíberpápájával, Howard Schmidt-tel, amit élőben közvetítenek a Fehérház Facebookos oldalán. A kérdések csak úgy záporoznak. Milyen lépéseket fog tenni a szövetségi kormány az új online biztonsági és adatvédelmi szakértők kinevelésére? Van egy programunk, ami az országos online biztonsági oktatási program névre hallgat. A Fehérház szociális média tímjének vezetője Macon Phillips, aki az elnöknek tartozik elszámolással. Amikor először belépett a Fehérház rendszerébe, be tudott jelentkezni a Facebookba? Nem, le volt tiltva. Az alapoktól kellett kezdenie. Olyan dolgokra kellett odafigyelnem, amikre korábban sosem gondoltam volna. Az online programjainknak meg kellett felelniük azoknak a törvényeknek, amiket jóval a közösségi média megjelenése előtt fektettek le. Ez tehát egy új ajtó Amerika felé? Elképesztő mennyiségű emberről beszélünk, és ettől a sok embertől rengeteg visszajelzés érkezik. Az a legérdekesebb, hogy látjuk, mi hány embernek tetszik. Az emberek rengeteg okból írnak nekünk. Néhányan tiltakoznak, mások üzeneteket írnak az elnöknek. Ez pedig nagyon jó, mert így közvetlenül a választóktól kapunk visszajelzést, és ezt később figyelembe tudjuk venni. A korábbi elnök George Bush az elnöksége idején pont lemaradt a Facebook jelenségről, de távozása után igyekezett haladni a korral. Mai vendégünk az Egyesült Államok 43. elnöke. Bush az elnöki örökségéről szóló könyvének népszerűsítése közben látogatott el a Facebook főhadiszállására. Több mint 600 000 ismerősöm van jelenleg a Facebookon.
De nem csak az amerikai politikusokat kapta el a Facebook mánia. Hivatalba lépése után a brit miniszterelnök David Cameron az elsők között találkozott a Facebook alapítójával és tulajdonosával, Mark Zuckerberggel. A beszélgetésüket, aminek témája az volt, hogy vajon miként segíthet a Facebook az angliai gazdasági válság megoldásában, egy élő csetes esemény követte. Nagyon örülök és izgatott vagyok, hogy a Facebook is részt vesz ebben a kezdeményezésben. Mi is örülünk, hogy a Facebook erejének és a felhasználók ötleteinek segítségével az Egyesült Királyságnak pénzt takaríthatunk meg. A Facebook rengeteg országban van hatással a politikai életre. David Kirkpatrick a Facebook egyre növekvő globális befolyásáról is ír könyvében. A tömeg ereje eddig sosem látott módon érződik világszerte. Amikor Ahmadinejad megnyerte az iráni elnökválasztást, láthattuk, ahogy emberek 100 000-ei lepték el az utcákat tiltakozásul. És ezek a tüntetők mind a Facebookon és a Twitteren kommunikáltak. A vesztes fél, Musavi, a mai napig a Facebookot használja, hogy a híveivel kommunikálhasson. A Facebook felhasználóinak 71%-a az Egyesült Államokon kívül él, nagyjából 170 országban. És nem félnek, hogy egyszer majd valaki azt kérdi, vajon nincs-e túl nagy jelentősége a Facebooknak? Biztos vagyok benne, hogy egyes országokban a kormány rá fog szállni a Facebookra, és az irányítása alá akarja majd vonni, hogy központilag dönthessék el, mit lehet és mit nem. És a Facebook hosszú távú sikere ott dől majd el, hogy ezt hogy fogják kezelni. A Facebook számára az egyik legnagyobb kihívás a kínai piacra való betörés, hiszen az országban a hatalmon lévő politikai erő hatalmas befolyással van a mindennapokra, ideértve az online cenzúrát és a saját országos közösségi oldalakat. Zuckerberg pontosan tudja, milyen akadályokkal kell szembenéznie. Ez az idei év nagy kihívása. Naponta veszek nyelvórákat. Próbálom megérteni a nyelvet, a kultúrát, a gondolkodásmódot. Hogyan hozhatnánk össze az egész világot, ha kihagyunk belőle 1 milliárd embert? Zuckerberg tehát folytatja globális diadal útját. De vajon múltbeli tettei nem fognak-e összeütközésbe kerülni a Facebook jövőjével? Megtudhatják nem sokára itt, a Facebook függőkben. A Sangre de Cristo hegység lábánál található ez a kisfalu Taos. Bár a történelmi kisváros múltja egészen a 17. századig nyúlik vissza, a falu lakói a jövőbe tekintenek. Az új rendőrfőnök Rick Anglada is egy teljesen modern módszert alkalmaz a bűnüldözésre, a Facebookot. A Facebook segítségével mindössze egyetlen gomb megnyomásával több ezer embert lehet elérni. A mai napon az egyik nyomozó Nick Elt egy Evelyn Franco nevű nő nyomában van, aki megsértette a próbaidejét, amit hamis csekkekkel való visszaélés miatt kapott. Anglada rendőrfőnök a Facebookon kutatja a nyomokat. Kiderítettük, hogy a Facebookon Evelyn Gutierrez néven van fent. Ennek a másik nőnek az oldalára posztolt nemrég egy kommentet, amiben azt kérdezi, akkor iszunk egyet munka után? Az oldal szerint a Tri-County-nál dolgozik. Az új nyomot követve elnyomozó elindul a városkán keresztül a megyei szociális szolgáltató központba, ahol reméli, hogy közelebb kerülhet a próbaidő megsértésével vádolt nőhöz. Elt kikérdezi Franco Facebookos ismerősét, akivel állítólag egy középiskolába jártak, de azóta nem találkoztak. Anglada hamarosan rájön miért. A nő Los Angelesbe költözött. Mit gondol, vissza fog jönni Taosba? Igen, egy középiskolai találkozóra augusztusban. És ezt mind a Facebookról derítette ki? Igen, a Facebookról. Tehát itt fogja várni? Pontosan. Kapitány, ezt találtam a Facebookon. Egyre több rendőrségen használják a Facebookot a bűnesetek felderítésére, és a legtöbb rendőrösnek manapság már saját Facebookos oldala van. A világ legnépszerűbb közösségi oldalának befolyása pedig egyre csak nő és nő. Manapság már több mint 1 millió cég van jelen a Facebookon. Ezeknek több mint a fele Fortune 500 listás. Az ipar minden esetben követi a célközönséget. Az emberek nem látogatják napi szinten a weboldalakat, de saját Facebook oldalukat igen. Christian McMahon vezeti a DOS Acquisition marketing csapatát. Ilyen szintű kétoldali ügyfélkommunikáció, mint a Facebookon, sehol máshol nincs.
Világszerte több mint 2000 munkatársal és 2 hatalmas irodával a Palo Altói főhadiszálláson Mark Zuckerberg cége jelenleg nagyjából $6 milliárd ér. És bár Zuckerberg nagy utat tett meg a Harvardról idáig, a múltos részletei még mindig kísértik. 2010-ben egy meglehetősen kellemetlen chatbeszélgetés került ki a nyilvánosság elé, amit állítólag Zuckerberg folytatott egy akkori egyetemista társával az első Facebook felhasználókról. Ha bármikor szükséged lenne valamilyen infóra valakiről a Harvardon, van 4000 e-mailem, képek, címek. Az emberek csak úgy megosztották ezeket. Nem tudom miért, de bíznak bennem a hülyék. Sokak számára Zuckerberg ezzel az adatvédelemmel kapcsolatos legnagyobb félelmeiket igazolta. Ezek az e-mailek rendkívül nyugtalanítóak. Kara Swisher, a Wall Street Journal műszaki robotának szerkesztője interjúvolta meg a láthatóan zavarban lévő Zuckerberget az esetről. A vádak közül van, amelyiknek van alapja, és van, amelyiknek nincs. A FaceMesh átverést elég jól vissza lehet követni. Elmondaná, mely vádak valódiak? Nos, most így nem tudom pontosan. Az üzeneteket csak nyomtatva láttam. Ezért nehéz megmondani. De ott vannak a FaceMesh üzenetek. Nem mindegyik valódi. Miért volt ennyire zavarba? Azt hiszem pánikrohama volt. Mark Zuckerberg rendkívül visszahúzódó személyiség, annak ellenére, hogy a világ legnagyobb közösségi oldalát működteti. Az emberek néha megkérdőjelezik, hogy vajon megvan-e benne az a felelősségérzet, ami a Facebook vezetéséhez kell. Nem szeret a nyilvánosság előtt megjelenni, pedig meg kell tanulnia ezt is, vagy át kell adnia a vezetést valaki másnak. Aztán ott van még a Facebook fáradtban ismert jelenség is. Az ember nem akar mindent tudni a barátairól. Örülök, ha valakinek új bringája van, csak nem érdekel. Mint a folyton csörögne a telefon, és mindig fel kéne venni. A Facebook átformálta a barátságokat, és nem feltétlenül pozitív módon. Sőt, mondhatjuk, hogy eltorzította az erről alkotott képünket. De úgy tűnik, még Zuckerberg legnagyobb kritikusai sem tudtak ellenállni a Facebook mániának. Fent van a Facebookon? Igen. Persze. De miért? Hatalmas öngól lenne, ha nem használnánk ki az előnyeit annak az oldalnak, aminek az alapjait mi fektettük le. Évekig vártunk a regisztrációval. Egyre nehezebb lesz kimaradni belőle, mivel olyan szinten köti össze az embereket, amire senki nem számított korábban. De ennek ellenére harcolnunk kell az általa okozott károkkal. A legnagyobb változás az elkövetkezendő években az lesz, hogy a Facebook egyszerű közösségi portálból a közösségi média általános motorjává fog válni. A Facebook lesz a közösségi infrastruktúra, miközben az internet szép lassan átkerül a mobiltelefonokra, és már pontosan tudja ezt. Így a jövő Facebookja teljesen más lesz, mint amit manapság ismerünk. A Facebook története remek példája annak, hogy az ember, ha igazán népszerű terméket szeretne kiadni, igenis elkövethet egy-két hibát. Narrátor Kálid Artúr, magyar szöveg Kökény Pál, hangmérnök Magyar Sándor, gyártásvezető Boskó Andrea, szinkronrendező Nándori István, produkciós vezető Valger Zsófia és Ulman Gábor. A magyar változatot a Digi Kft. Készítette 2015-ben.